kettő, 50, jobb kettő, gumis, 50, bal kettő, hosszú fék, bal 4, gumis, 100, bukkan, fogod, gyönyörű, 100, bukkan, 80, bal 2, áttol, 80, bal 2, áttol, 150-re, fék, jobb 5, koszos, a jobb 5, koszos, jobb, bal 2, 100 méteren, átől, 100 méteren, átől, gyönyörű, jobb 2, vagyunk, jobb 2, 30, bal 80, bal 50, bal 6, ott a végén a bal 6, megtiszteljük, és küldöd. Küldöd, 20, jobbos, balos, jobbos 10, jobb 3, aszfalt, jobb 3, aszfalt, és itt vagyunk, jobbos 80, és a végén a fékre figyelsz, mert jobb 6 szűk, jobb 6 szűk, baszott szűk, és küldöd, jobbos 30, bal ugrató, és 10, bal 4, és egy bal 4, 10-re bal 3, itt van a bal 3-as, megy a murvára, 80, jobb 5 szűk, 80, jobb 5 szűk, vigyázz, mert már úrtuk el, és rámegyünk az aszfaltra, jobbos, és küldött 10, jobbos, jobbos, küldött fel a bukkanóra, küldöd a bukkanóig, mert az jó, és itt vagyunk, és lefele jobb hosszú, rajta a balos, jobb hosszú, és rajta a balos, 10, dobál, 30-ra bal, jobb, 30-ra bal, jobb, 10, és megyünk az alagútig, és az alagút után bal, 50-re bal, és jobb 6 szűk, balos jobb 6 szűk, gyönyörű, és 10-re bal 4, 20-ra egy jobb 3, és a sok fék, mert bal 6 murva, bemegyünk a bal 6 murvára. Gyönyörű, bazdmeg, 30, és jobbos, balos, 20-as, és a balos hosszú, és van egy balos, bal 3 a vége, bukkan, bal 3 a vége, bukkan. Itt vagyunk, és a baloson tartod, 30, bal, 30, jobb, küldött, látik, figyeled bal oldalon, sárga oszlop, sárga oszlop, jobb 2-re figyelsz majd, balos, 100, bal, 30, jobbos, 8, bal, küldjed, és jön, durva jobbos, jövön marad, így is kell, és dönted, viszik, vagy vezet, és megmutatjuk, bal 5, 50, hogy haza, picsába nem erre kellett volna, mindegy, bassza meg, baszomba, küldöd akkor most már, küldöd, és figyelsz, mert jön egy bal 5-ös, és kezdjük előről, és bukkan, és küldöd bal 2, 50, jobb 22, gumis, 50, bal 2, hosszú a végén fék, figyelsz, tiszteletben csuvás, és fogod, gyönyörű meg, várd meg, nagyon jó. Küldöd, bukkanunk, és bal 2 áttól, bal 2 áttól, az parasztolod, 150-re, még jobb 5 koszos,
jobb 5-ös koszos. És itt vagyunk, gyönyörű, jobbos, és küldött. Bal 2, 100 méter átlő, mindenen keresztül küldött. 100 méter, és jön a jobb 2. 30-ra, balos 80-ra, balos 50-re, az a bal 6-os tisztelős. És itt is vagyunk, nagyon fasza, és 20-ra, jobb, bal, jobb, bal, 10-re, jobb, 10, jobb 3, aszfaltra, megérkezünk, és 50-re, ott van a jobbos, és 80-ra, végén fék megtiszteled, mert jobb 6 szűk, gyönyörű, bánsz meg, jobbos, 30, bukkanunk, és bal 4, és rajta bal 4, és a bal 3 átmegy Murvára, figyelj, és átmegyünk Murvára, 80-ra, jobb 5, az megszűkül a jobb 5-ös, és itt vagyunk az aszfalton, jobbos, nagyon jó, és még egy jobbos, gyönyörű, és küldött föl a bukkanóra, megcsinálod a bukkanót, vigyázzol, mert szűk, azt a kurva jel, és jobb hosszú lefele, és itt a balos, 10, Nobel 30-ra, bal, jobb, 10, bal, jobb, itt vagyunk, és küldött az alagútig, nagyon fasza, és utána balos, 50-re balos, és rajta jobb 6 szűkösen, hadd élvezzék a népek, gyönyörű, ez kurva jó volt, bal 4, sok, ilyen jobb 3, és rajta sok még, de bemegyünk a bal 6 Murvára. Nagyon jól mész, jól mensz, Laci. És küldött, jobbos, balos. A balos hosszú, tehát bal 3, a vége bukkan. És balos, 30, bal, 30, jobb, 30, jobb, 100-ra figyeled a sárga oszlopot, és küldött, balra fogsz tartani ott. Lent balra tartad, gyönyörű, és küldött, jobb 2, bal, 100, balos, 30, jobbos, 80, balos, 50, végre figyelsz, és maradsz a jobb belsőn. És itt vagyunk, ismét 50, és elmegyünk egy jobb 5. És küldött, most megint nem tudom, hogy hol. És akkor jobb 80, jobb 30, jobbos 36, 100-on átlő, és bal jobb, végre figyelj! Nagyon jó, 30, bal 10-re, bal 2, szűk 80, itt a jobbos, balos, 30, jobbos, balos, jobbos, az anyál ideges úristen, és 30, küldött, 100-on, figyelsz, az időmérőre jobb, 100, bukkan, figyelsz, mert megállnak aksiért. Figyeled, mert megállunk aksiért.